rátámaszkodni kilégzést. Ha a széken csuki dolgozol, így dolgozunk. Ha dolgozunk, akkor nekünk van egy ütőfelületünk, először mindig a csípőt kell irányba fordítani. Ameddig a csípőt nincs irányba, te nem üthetek gyákucuki, zenkucudácsiból beszél. Mert létezik kokucudácsiból is, kivadácsiból is, gyákucuki, igaz? Kajicuki is egyfajta gyákucuki, de zenkucudácsi, tehát az alapokhoz dolgozunk. Zenkucudácsi, gyákucuki. És akkor veszel egy nagy levegőt, elhelyezkedsz, ráfordítod a hárát, ics, ni, szán, megfogod a technikát. Az egész nyomást, az erődet levezeted, szépen elhelyezkedsz, teljes felületen a talpnak megtámaszkodsz, a hara előre van fordítva, innen egy picit ráfordult a hara, de mire visszafordul, vagyis mire véget ér a technika, neked a hara teljesen előre kell állni. Tehát nagyon odafigyelni a hara mozgásra. Innen van egy 3 mozdulatos gyakorlat innen. Így, ni, és megfogjuk. A hárát azt mindig dobjuk fel, dob fel, feldob arra, vissza. És akkor innen lehet irányba pontosan dolgozni. Utána kezded rákötni a légzést, vagy összhangba, hogyha tudsz több mindenre figyelni, akkor szépen összhangba gyakorolsz. Légzés, nyomás, súlyelosztás, irányzék, erő, sebesség. Ebbe az irányba. Innen. Oké? Ugyanezt a másik oldalra is. Nektek mi lesz a dolgotok? Veszünk egy nagy levegőt, tehát ez sutó. És itt megálltok. Új levegő. Nagy az ellenállás, tehát az ellenhatás. Hatás, ellenhatás, nagy az ellenhatás, nem szabad megütni a párt. Minden, ami kemény, megmondtam, visszavezeti az erőt és roncsolja az üzületet. Tehát hiába erősnek látszik, nem ütöm meg teljes erővel. Ennél erősebbet is tudnék ütni, de az roncsolná az üzületet. Oké? Tehát innen, tátesutó, nagy belégzés, ráfordulsz, elosztottad a súlyt, rá a harát, és támasztunk itt. Húsz hátra a hikitét, ugyanolyan sebességgel menjen a hikite, mint a cuki. Oké? Hajime, 10-et balra, 10-et jobbra. Tehát bal láb elől hidari, jobb Migi dolgozik, utána cserélsz a másik oldalra. Hajime! Fordítsd rá a talpodat, úgyhogy a külső ív ne legyen fent. Az egész talpad felületén toszítsál. Igen, csak ha van egy nyitottság innen, felvedik a térdet, támaszt, és innen dobod. És nem is mozdul alá. Oké? Még jobban egy kicsit, fordítsd. Úgy és közelebb az áll. Még, úgy, na körülbelül. És talán egy picit széles, a másik sarkodat húztad. Tehát így általában, és fordítsd rá. Na most. Azt. Hogy? És lazábban. Kicsit hosszabb állásunk. Úgy, és ide. A lábad olyan fordítsd le. Ott. Innen engedd le. Itt. Még. Itt. Sarokba támaszt. Úgy, hogy a sok utó, a külső év ne emelkedjen. Végig. Jön egy támadás. Így. És csinálok helyet. Oké? Így lazán. Lazán, nem kell erősen. Jó. Kicsit gyorsabb kikitek. Arra gondolj, hogy itt ütöl a Zusi rajntővel hát. Ott vagy. Ott? Nem kell erősen. Hára. Másik kéz volt, cseréljünk másikat. 10 darab után lehet csinálni nyugodtan 10 fekvőtámaszt, mert azzal erősíted az ökledet meg a csuklót. Oké, Yami.
10 fekvőtámasz, gyorsan. Én gyors ütemben. Hajime! Oké, még 10-10. Egy kicsit növeljünk a sebességen. Tehát és sütő. És figyeljünk oda a hárára innen. Lazábban, gyorsabban. És mindig ugyanabba a pont. Nem kell erősen. Tehát nem tudjátok mennyire? 20-30%-ban dolgozunk erővel. 20 inkább, oké? 20% erő, 50-60% sebesség. Figyeljünk oda a helyes légzésre, kilégzés technikára. Hát, kérdezik, ne húzz ki. Úgy. Teljesen más. Vagy hát a sütóban átszoktak. Lehet 10 fekvőtámasz gyorsan, úgy gyors ütemben, inkább sebesség legyen. Előre nézel, az első 2 ponton támaszkod. A 2 könyököt subickolja az oldalbordádat. Jami, figyelem, gyere. Van egy gyakorlat, hasizom gyakorlat, megfogod a nyakamat. Úgy felugrasz ide a láboddal, ugrasz. Összekulcsolod a lábad hátul. Oké, és innen. Tartsd a kéz, és innen hasizom. Így. Né, rá lehet segíteni. Így. Innen. Né. Innen. Szán. Innen. Sí. Innen. Go. Rock. Oké? Jami. Jó. Megértettük? Próbáltuk csak. Keressünk magunkhoz megfelelő súlyt, magasságot. Oké? Oké? Hopp, semmi gond. Mindig ki kell egyenlítni. Tehát te egy picit, mindig ki kell egyenlítsed a súlyt. Gyere fel. Innen. Mindig. Szán, rásegít. Fogjad. Fogjad a lábadra. Ott. Itt én annyit segítek. Nem ér, gyere. Ott. Semmi. Jól van, Jami. Hé. Osz. Oké, na most akivel voltál párba, gyertek egy kicsit elrébb. Ahhoz tisztában hely. És egy sparring partner. Mit jelent a sparring nálatok? Használjátok ezt a kifejezést? Nem. Sparring. Sparring Partner az az, amikor alkalmazol technikákat, de nem kimondottan a bevitel számít, hanem a kombinációk kötése. Tehát összekötöl bizonyos technikákat. Ha úgy alakul, kicsi kontakttal meg lehet érinteni az ellenfelet. Tehát formálja neked, kialakítja a szellemet, a küzdési szellemet, meg a harci ösztönt, hogy tudjál összekötni több technikát. Kéztechnikát, lábtechnikát, cseleket és egy technikával befejezni a kombinációt. Mit jelent? Hányos kombinációk vannak? Ha a kombinációról beszélünk, minimum 2 technikáról van szó. Egy kombináció. 3 kombináció, 4 kombinációs technikák. Legsimább és többször használt Kizami-Tsuki, Gyaku-Tsuki. Ismerjük? Párba szépen, egyszer az egyik, egyszer a másik, Kizami-Gyaku. Választhatok egy párt, és utána elindítunk majd később egy kicsit egy szabad stílus, egy szabad harcot, amiben lesz már olyan technika, ami nincs megkötve. Egyenlőre Kizami-Tsuki, Gyaku-Tsuki legyen. Van mindenkinek párja? Választhatok párt. Nézd, csak ott a kislány. Gyere itt. Ott van. Gyere itt. Anya. Jöjj, Rácsi! Jöjj, Rácsi! Hé! Hossz! Hajime! Gyere ide kicsit. Gyere. Hajime! Kizami-Tsuki, Gyaku-Tsuki. Nem lépés. Yuriási. Timing. Figyelem. Timing. Mozog. Mozog. Mozog te is. Egyszer az egy. Így. Visszajössz. Kizami-Gyaku. Kizami-Gyaku. Oké? A Gyaku-Tsukit egy picit érintsétek meg. A Gyaku hasra megérinteni. Tehát elsődleges technika a Kizami-Tsuki nincs pont.
A második technikára legyen pont. Kizami fejre. Fejbe. Gyertek ki hasra. És most közben. Itt még. És menjél vissza. Itt még. Kizami gyert. Kizami gyert. Itt még. Cseréljünk kezet. Másik oldalra. Gyerünk. Másik oldalra is. Kizami gyert. Gyere. Itt még. Oké, Jami, figyelem egy kicsit, gyere kicsit. Azt biztos, gyere. Rossz, falábot. Ja, kikérdezi. Hát az is. Még egy új láb is kell. Gyere így egy kicsit, így. Gyertek egy kicsit erre, hogy mutassak nektek. Fiúk. Gyertek. Ré, hoztam el. Harcolunk, igaz? Két ellenfél, két potenciális ellenfél, mind a ketten tudunk támadni, tudunk védekezni, hogyha baj. Mi a lényeg? Láttam itt egy pár hibát, beragadunk. Nem szabad támadásra az ellenfél mellé ragadni. Én, ha akarok támadni, nekem nagyon gyorsan ki kell esem azt a pillanatot, amikor az ellenfelemet meg tudom támadni. Vagy hátrahúzódáskor, vagy előrejövettkor, őtet meg kell fogjam. Mindig a holdpontba kell elkapni. Ha én olyan pontba kapom el azt az ellenfelet, ahol ő is potenciálisan tud támadni, ott baj van. Tehát ha ő észreveszi, mozduljunk együtt, Kizamitsuki. Itt azt fog nyerni, aki gyorsabb és pontosabb. Igaz? Kizamitsuki. Egyetlen egy technikát. Kombinálok. Kizamitsuki, Gyakutsuki. Gyakute is. Gyaku. Pak. Itt is azt fog nyerni, aki gyorsabb. Ha Sen dolgozunk. Ha egyszer észre. Na most nekem. Timingból. Mozgásból mozdulok. Maradj helyben kicsit. Tehát bemozdul, kimozdul. Bemozdul, kimozdul. Ha kint vagyok, távol vagyok. Ha bent vagyok, közel vagyok. De itt az ellenfél, és bármikor jön. Nekem ezt a bemenetelt úgy kell megoldjam, hogy egy kicsit távolabbról kell megoldjam. Van egy mozgás, a timing. Be, ki, be, ki. Mozdulj meg. Én próbálom átvenni, mozdulj, timing. Oda-vissza, oda-vissza, oda-vissza. Én át kell vegyem a mozgást, maradj vonalba. Maradunk vonalba. Mozdulj. Így, négy. Így, négy. Így, négy. Így, folyamatosan, folyamatosan. Így, négy. Így, itt távol, közel. Távol, közel. Ezt nem szabad megcsinálni. Közel kerültél, mind a ketten potenciálisan. Neked a mozgást úgy kell megoldjad, mozdulj. Folyamatosan, így, négy. Így, négy. Innen. Így, négy. Így, négy. Így, négy. Így, négy. Így, fán, fán. Ott kell megfogjam az ellenfelet, amikor ő nem számít rá. Tehát neked mindig állandóan kell tartsad a távolságot, ha mozdul felé. Hopp, tartom a távolságot. Ha ő mozdul ki, fán, követem. Mint össze lennénk kötve, igaz? És állandó feszültség van. Ha én mozdulok, te jössz. Ha én mozdul, én meg. Nincs olyan, hogy így, vagy nincs olyan, hogy négy. Oké? Erre nagyon figyelj. Ha én is egyszer támadtam, tehát elindítottam a támadást. Kizami Gyaku, nem maradok ott. Nekem innen rögtön ide kell gondolni. Tehát mi a folyamatom munkája? Elindítottam a támadást, belégzést, és rögtön itt álljak. Ez a visszahúzódás egy potenciális következő technikát következtethet a mozdulatunkból. Tehát innen nem sikerült a Kizami, mert ő elhúzódik. Így, rögtön legyek felkészülve egy következő technikával, amit ebből a töltésből kaptam. Tehát a Kizami Gyakuból kijöttem, így, nem szabad itt ragadjak. Szán, go, rock, szécs, ahány technikát neked sikerült csinálni. A lényeg, még egyszer mondom, a Kizami Gyaku után, és csak Gyakuval fogjuk gyakorolni, mert így a tiszta, és jobban meg fogjátok érteni, Gyakura fogtok rámozdulni. Itt a nyomás. Nagy levegő, és ide fújod ki a levegőt. Tehát nem a technikára koncentrálsz. A technika az egy átmeneti dolog. Mindig a kijövetel a fontos. Oké? Mert történhet ez. Juriási pici ki kontra Gyakutsuki. Így, pán! Jöhet bármikor. Ha jobbra, ha balra mozdul ki, és ha én benragadtam, akkor az a Gyakutsuki, pán, meg fogod tenni. De én figyelek.
Ugyanez. Tehát elindítom a technikát. Júriási kontra Gyákucsuki. Így. Iszán! Én vagyok az, aki még egyszer meg tudom fogni, hogyha kell. Figyeltek a nyomásra. Így. Itt egy picit maradj. Tamaegárd. Rögtön itt, és már innen mindig legyen készen, hogy még egy technika. Oké? Gyakoroljuk ezt a makivarámat. Egyszer, és utána majd párba. Osz! Ez a tudatos. Hajime! Beragadtál is. Gyorsabban. Gondold el, hogy állandóan van egy feszültség. És állandóan innen húz vissza. És vissza. És már jössz és vissza. Rögtön a visszára. Itt fog valami. Indulsz és rögtön húz vissza. Egy picit gyorsabban visszajövetel. Maradj egy kicsit. Innen állandóan húz vissza. És erre a visszamehet, erre arra figyelj. Gyákucsuki! Még hamarabb! Még hamarabb! Hamarabb legyen a vissza, mint az. Júriási milyen két lábban, nem csak Júriási. És oda, és rögtön vissza. És beragadtál. Figyelj, lassan. Elindulsz, ezt a húzást állandóan ér. És már húzat is vissza. Állandóan egy ilyen gumis csatlakozó ott lenni. És húz vissza rögtön. Így, pán, és húzat hát. Nyomaték van. Kicsit. Próbáljátok a másik oldalra is, mindkét oldalra. Yami! Ray! Vissza párba, és most ezt párba. Egyszer az egyik, egyszer a másik Gyákucsuki, oda-vissza, de létezik a timing. Timing, pang! És megálltok. Oké, utána meg a másik. Hajime! Nem szabad látni. Mozdul. Innen dob. Rögtön innen. Rögtön. És szanz. Húzod vissza. Oké? Hajime! Szorítsd le a könyököt. Cseréljünk másik oldalt is, lássuk a másik oldalt. Legyen rövidebb az állás, mert csúszik, nem vagytok megszokva, rövidebb legyen az állás, ne hajoljatok előre, és akkor jobb az állásunk. Yummy! Oké, nem kell. Most figyelünk egymásra, oké? Innen. Nem helyből, mert helyből egy kicsit nem úgy mondom, hogy egyszerű, nem akarom, mert nem egyszerű a dolog, mert helyből is meg lehet az ellenfélt csípni. Tehát innen. Mi a lényeg? Fogtok mozdulni, és figyelitek egymás szemébe figyelve, de figyeld a lábomat. Látszik? Látszik. Oké? Na most innen mozdulunk. Mozdulsz. Ahogy te akarsz, mindegy. Ha ki, át akarom venni a mozdulatot. Ha közelebb megyek, tartod a távolságot. Ha távolodok, gyere. Ha közelebb megyek, tartom. Ha megcseréltem is. Megyek, figyelek. Jövök, oké? Az egyik irányít. Ezt csináljuk egyszer, és utána majd rádobunk egy technikát, jó? Gyerünk.
Tehát próbáld tartani azt a távolságot, amit mutattam az imént. Úgy, mintha össze lennénk kötve. Ha közeledek, te távolodsz. Ha távolodok, jössz utánam. Ha lábat cseréltem, rögtön cseréled a lábadat, és figyelsz a másikra. Ösztönösen tartod a távolságot, és tudatosan kontrollálod az ellenfél távolságát. Hadzsime! Gyerünk! Gyerünk! A szemét nézed, és onnan látod, nagy látószögbe te kell lássál. Majdnem 180 fokos látószöged van. Tegyük fel 170 fok, de körbe, magad előtt lent fent, te körbe kell lássál. Észlelned kell bármilyen mozdulatot. Mozgás, nem. Helyből könnyű. Állandóan mozdul. Az egyik irányítson, a másik kontrát irányítson. Beszéljétek meg egymás közt. Te irányítsz, én követlek. Utána pedig fordítva. Gyere, ki irányítjuk? Lássál. Oké, irányítsál. Követ. Hátra megy. Ugyanez a mese. Figyelj! Oké? Tegyük fel irányít. Oké, figyelem, irányítól. És üss egy gyákot. Bang! Próbáld megfogni. Oké? Próbáljuk megfogni. Hadzsime? Ha ráteszed a kezed, védd el, úgyis oké. Ha csak cici Uriási kivisz a kontra Gyákucuké. Támadjon a másiké, oké? Támadjon a másik oldalra. Jami, jöjj Rácsi, Szubi, hé! Visszamegyünk szépen a makivarához. Csak egy picit, gyertek! Egy kicsit. Tehát több szériában, több sorozatban lehet gyakorolni a székencsokú cukit. Vagy csinálsz fekvő támaszt, vagy kumitézol, visszajössz, megint rágyakorolsz. Székencsokú cuki, pat, vagy gyákucuki, tatesutó, gyákucuki. Oké? Tatesutó, gyákucuki. És mindig még pontosabban, még tisztábban, még erősebben. De nem ilyen vastagságú fánál, még egyszer, hanem legyen vékony, rugalmas az a felület, amit te el akarsz támadni. Következő technikánk, shuto. Ha azt mondom shuto-uke, védek, ha azt mondom shuto-uchi, támadok. Oké? Van shuto-uchi, van ura shuto-uchi. Van shuto-uke, van ura shuto-uke. Tudjuk ezeket a technikákat? Nagyjából tudjuk? Oké. A felülethez képest, az ütőfelülethez képest szembeálltunk az imént. Innen most ugyanúgy szembe, de a hatás nekünk ide oldalra kell essen valahol. A sutó. Ezt a szart így elrébb toljuk. Ne zavarjunk, nem törjük le. Nem bántjuk. Oké. Ezt fog csak. Oké. Sutó. A sutó az a rész, amelyik a kis ujjad hajlatától, tehát az utolsó hajlat, a tenyér hajlatától egész a csukló hajlatáig tart. Itt van egy felület, egy kis izomrész. Látszik? Ha megfogja, így mindenki fogjátok, van hús rajtatok? Tettetek van húst rátok? Innen. Ez a kis felület követi egy csontrész. Ez az utolsó a kisujjnak a tenyér részeit van egy csont. Okay. Odafigyelni, hogy ez a húsrész rá sodródjon ide a csontra. Látszik? Ha innen bentről tolod kifele, szépen oda sodródik. Amikor sutóra dolgozol, a felületre, amit te érinteni szeretnél, legyen az makivara, legyen az
tamesivári, törés, cserép, vagy deszka, vagy legyen az kontakt, akárhova dolgozol, testre, merőlegesen rá a pontra nem szabad essen. Tehát merőlegesen. Miért? Ha ráesik merőlegesen a pontra, neked pontosan a csontrész fog ütközni a felülettel. Neked picikét meg kell dönteni, azért, hogy a húsrész essen rá, és csavarodjon, forduljon ide rá. Látszik? És amikor dolgozol innen, például urassutót nem szabad visszatesen. Picit innen, lentről felfele, de amikor odaér, egy picit ide nyomatékol. Így. Innen, urasutó, igaz? Sutó. Innen. Így. Ni. Arra kell gondolni, hogy érintéskor megérinted, és egy picikét enyhén így felfele húzom. Akkor az szépen oda fog fordulni a hús. Ha egyenesen ütöl rá, akkor neked a csonttal ütötted meg, ott problémát. Oké. Sutó szimplán. Itt az egyik kézúrás sutóban, de nem érintünk. Felhúzod a sutót, amennyire csak tudod, zárod a 4 ujjat, picikét behajlítva, tehát neked egy összhangba lévő tenyeret kell kapjál. Ha egyik új, vagy nyitás van, ott problémás a helyzet, nincs összhang, nincs összhatás. Neked feszülnek az ujjpercek, feszül a tenyérrész, feszül a csukló, és az alkarból kimenet egy egyenes részt kell kapjál. Nem szabad így, a sutót nem lehet így. Tehát állandóan feszültségbe kell lenni. Van egy makivara szabály, amit a gyakutsukival kapsz meg. Ha te nem ütöd meg rendesen, vagy nem szorítod be rendesen a csukló részt, elfuthat a csukló, le vagy fel, vagy jobbra, vagy balra, neked elveszlődik az erő, kifut. Kitörhet a kezed. Ezt a makivara szabályzatot meg kell legyen Hikiténél, meg kell legyen Jodanageukénál, meg kell legyen Uchudeukénál, meg kell legyen Sotudeukénál, meg kell legyen Gedanbarájnál. Ugyanúgy kell álljon a kezed, mintha cukit ütnél. Sutó, ugyanaz. Tehát innen neked erősen. Sutó, rá. Nagy levegő, sutó. Nagy levegő, sutó. Nem kell erősen ütni, még egyszer mondom, irányzék. Így, ni, ráhúztad. Így, kinyitottad, fudodácsi, zenkutsudácsi, minden szabályt be kell tartani. Tehát nincs az, hogy sutót dolgozok, és nem figyelek a hárára, nem figyelek az állásra, nem figyelek a tartásra. Test, összpontosítva, erők, elhelyezkedve. Amikor megvan az erőd, elhelyezted állásba, strong, keményen állsz, akkor lehet a technikát kivitelezni. Sutó, ura, rádolgozhatsz ide is. Ura, sutó, sutó, ura, sutó, sutó, ura, sutó, sutó. Oké? Ahogy gondoljátok, ha akartok ura, sutó, úgy.